Sziasztok, kellemes hétfő estét mindenkinek. Egy kicsit lejjebb veszem a hangot. Szóval kellemes hétfő estét mindenkinek. Eltett egy újabb hónap, itt a novemberi livestream. Remélhet, ez annyiban különleges lesz, hogy ugye december 18-án indul az Alpha 1-es tesztelés első úgymond szakasza, ami sajnos még nem streamelhető. Hát kivárjuk, amíg a március eljön és az lesz. Ez egy hétvége lesz december 18-ától, az a december 18-ai hétvége. És mivel ugye ez az utolsó stream előtte, hát talán mondanak majd róla valami infót. Mailt még nem kaptunk, szóval nem tudom, hogy elvileg aki ugye tesztelhet, az meg kap róla egy mailt, benne az infókkal, letöltéssel, stb. Nyilván az NDA-t alá kell majd írni, és hasonlók, tehát erről felvételt biztos, hogy nem lehet készíteni, nyilvánosan semmit nem lehet közreadni,
grafikailag vagy vizuálisan, illetve hát nyilván hangot sem, illetve az, hogy beszélni lehet-e majd bizonyos részeiről, vagy az egészről, az majd elválik. Hát majd kiderül. Volt ugye a Phoenixes alfának egy része, amiről lehetett beszélni, így utólag így feloldották a szóbeli, tehát beszélni lehetett róla, de ugye nyilván felvételt ott is csak a hivatalos videók voltak. És hát videó volt egy ilyen raid bemutató igazából, úgyhogy... És ugye februárban lesz még egy ilyen, aztán márciusban lesz egy hét, amit már a tervek szerint lehet streamelni is. Nyilván ezt nagyon várjuk, hogy... És itt a verseny megint, ez még mindig bent van, örülök neki, igazából megtisztelő, hogy berakják még mindig. Ugye itt ilyen Fan Friday-es rajongói kreálmányokat pörgetnek így a stream előtt. És eléggé megtisztelő, hogy a verseny még mindig ott van, amit egy kommentben írtam egyszer az egyik, azt hiszem ilyen triviás kérdésre, vagy már nem is tudom mi volt. Szóval ez az utolsó stream, a hivatalos stream az alfa egy első preview előtt, és hát majd meglátjuk, hogy mi lesz benne. Vagy lesz szó az alfáról, vagy nem, vagy csak említés szinten. Illetve az is majd kiderül ugye, hogy kapunk-e valamilyen videót esetleg, vagy milyen új infókat kapunk, hát meg igyekszem lefordítani mindent. Aztán meglátjuk. Elméletileg már kell sokat várni, és akkor el is indul. Valószínűleg megint itt lesz ugye Steven, akinek már kinőtt a szakálla a 24 órás jótékonysági stream óta, illetve valószínűleg itt lesz Jeffrey Bard, meg hát ugye Margaret a kommunikációs főnök. A szokásos trióra lehet számítani nagy eséllyel, de hová tűnt Bacon, azt nem tudjuk. Ugye Bacon a környezet, environment artist vezető igazából, tehát a környezetekért felel, és nagyon jókat is csinált. Mostában nem olyan aktív így a közösségi médiában, meg a Discordon, szóval nem tudom, remélem nincs semmi baj. Nála... Ó, rátettek még 5 percet, hoppá! Ilyen meglepetésszerűen, jól van, akkor még várunk egy kicsit. Ugye az alfában elvileg a tank, a ranger, a cleric és azt hiszem a fighter lesz elérhető, mint class, mint alapklassz. Most így az NDA-sban is, meg majd a streamelhető szakaszban is igyekszem végigvenni minden klaszt, mert nyilván be akarom mutatni az aktuális skilleket, hogy ezek mind olyan állapotban lesznek, amik még bőven változhatnak. És hát meg ugye felfedezünk majd, nézzük, hogy milyen a harc, milyenek a rendszerek, amik már benn vannak rakva. Keressük a hibákat, meg az exploitokat, hogy ki tudják őket szűrni. Nem tudom, azt egyelőre még nem tudom, hogy úgy lesz ez a hétvége, hogy folyamatosan, tehát mit tudom én, 18-án fellövik, mondjuk 6-kor, és akkor a hétvégén megy folyamatosan, és akkor utána, jó, nyilván patchek meg hasonló megszakításokkal megy végig, vagy pedig, mit tudom én, ki lesz adva, hogy 18-án 6-tól 8-ig, 19-én 8-tól 10-ig, ez majd kiderül. Remélhetőleg előbb-utóbb kiderül.
És hogy igazából arra leszek majd nagyon kíváncsi, hogy mennyire más az egész feelingje, mint az Alpha 0. Megint itt a versem, olyan jó. Tök örülök neki, hogy bent hagyják. Tehát arra leszek kíváncsi, hogy mennyire másabb a feelingje, mint az Alpha 0-nak volt, bár annyira nem ugyanaz lesz nálam sem a helyzet, mert azon még ugye a régi gépemen volt. És az Apocalypse verzió az ezen simán futott teljesen, remélem az Alpha 1-jel is így lesz. Szóval majd kiderül. Mindenesetre nagyon várjuk a 18-án. Ilyen kis karácsonyi ajándék, vagy karácsony előtti ajándék. Egy nem streamelhető, az igaz, de akkor is valami kis alfa móka. Jó lesz, jó lesz. Kíváncsi leszek, rádobnak-e még egy pár percet itt most? De remélhetőleg nem. És akkor ahogy jönnek az infok, így most így igyekszem majd így fordítani a lényeges dolgokat, aztán remélhetőleg tényleg lesz benne valami használható info, vagy érdekesség. Van egy ilyen tie snapperem. Elméletileg Kickstarteres csomagban van, úgyhogy lesz majd egy ilyen mountom, hogy kipróbáljuk. Vízi mount. Jaj, hát már megint teker. Na. Na, mi történik náluk? Ha, megint megszakadt. Az előbb is volt egy ilyen. Majd mindjárt újraindítják, remélhetőleg. No, visszajöttek. Frissít. Vagy frissül a streamben, vagy mi frissül rajta, azt így nem tudom, de biztos. Ha így írják. Ilyenkor a chat mindig megőrül, amikor egy pár percet késnek, akkor teljesen megőrül az egész chat. Jaj, meg igen, arra is kíváncsi leszek, hogy mennyire nőtt vissza Stevennek a szakálla. Ott van Steven! Hihi! Gyorsan bekövetjük, ha még nem követtem. 35 követő, de már követem. Jó. Követem a szandál útját. Az biztos, hogy lesz egy szandál imótom. Valami újdonságot frissítenek. Mondja Toast. Igazából a chat az nagyon vicces, tehát az nagyon röhelyes dolgokat tudnak írkálni, főleg ilyenkor, amikor van egy kis ilyen csúszás a kezdésnél.
Ja, valaki kirúgta a kábelt. Már így jön, hogy elmarad a stream, meg törölték, meg... Toljunk be egy pár... Egy pár kalapácsot mi is. Aki azt mondja, hogy szöget is tegyetek oda. Lehet, hogy valakinél megszakadt a net, vagy ilyesmi. Mondjuk nincs olyan intrepides stream, ahol nincs legalább egy icipici kis hangbug, vagy az elején, vagy egy icipici csúszás, vagy valami. Úgyhogy ez ilyen hagyomány. Meg hát ugye annak, aki koordinálja a streamet, annak így össze kell hozni az otthonról küldött képeket egybe. Aztán ott is lehet egy-két kis kikszer, hogyha éppen úgy van. Nem tudom, igazából sosem csináltam ilyet, hogy más képét kaptam, és én közvetítettem így össze a több képet máshonnan, vagy más forrásokban. Azt mondja, most telepítetek újra az OBS-t. De jó. Valaki remélhetőleg a szerverek nem viselkednek így induláskor. Hát igen. Ezt mindenki reméli szerintem. Ez a büntetés azért, mert Stevennek meg kellett borotválkozni. Ja, és nyilván megjelent az is, hogy mindenkinek kéne kapni egy alfakulcsot azért, mert hogy itt most várni kell, anyám, te szegény. Hát persze. Szia, Santa! Nem történt még semmi, mert valami telepítenek még, vagy frissítenek, vagy ilyesmi. De már mindjárt volt visszaszámlálás már egy órája. Egy órán keresztül, szóval itt vannak, csak valamit így telepítenek. Úgyhogy ideiglenesen most megszakadt a stream, aztán hogy mindjárt jönnek vissza. Még csak 10 percet késnek, azt írja valaki. Hát mindig van ilyen, valami mindig van. Ilyen kis, mondtam az előbb is, ilyen kis hangbug, vagy kis később kezdünk, aztán a chat ilyenkor felrobban, hogy úristen, törölték, meg nincsen stream, meg mit tudom én. Crashizó crash.
Na szép. Pánik, pánik. Legalább ez a offline képernyő jól néz ki, szóval nincs vele gond annyira. Hát egy kicsit várni kell, nem baj. Remélhetőleg megéri a várakozás, és kapunk valami jó kis videót, vagy jó kis infót az Alpha 1-ről. Nem is érhető el a csatorna, tényleg. Hát nem tudom, nekem itt pörög a chat, úgyhogy passz, nem frissítettem rá mondjuk, de... Keresőben nincs. Hát, ott elég nehéz megtalálni, én úgy vettem észre. Hogyha a játékra keresel rá, ott esetleg könnyebben megtalálod. Vagy beírod közvetlenül a címét. A Twitch TV per után. Hogy Ismét Creation, akkor felhozza, de úgy önmagában a keresőben úgy annyira nem mindig találja meg. Nekem legalábbis úgy tűnt eddig. Nem tudom, mi történt igazából, hogy... Na, tessék. Oké, meg is. Ó, meg 5 perc, jó van? Ennyire vagyok hangos a zenéhez képest. Szia, David! Hello, hello! És már hallani, hogy túl hangos a zene? Szerintem nem. Szia, Drex! Hello, hello! Hát mi az újság? Kaptunk még 5 perc várakozást. Na jó, 4,19. Oké. Na, szuper. Hát persze, azt látod itt nálam is, szóval... Persze elindult. Ha nálam elindult, akkor ott is elindult, szóval... Nyilván... Ja, értem, nem tudom, hogy mit csinálhattak, fogalmam sincs. Hát, de megvan az a lényeg. Vovozol? Szúj kiegészítőt? Hahaha. Hát én várom a 18-át, akkor indul az Alpha 1 az Ismét Creationhöz, úgyhogy az a baj, hogy azt még nem lehet majd streamelni, majd csak márciustól, de ezt még sajnos nem, de attól függetlenül én baromira várom. Most meg nem tudjuk, hogy mi lesz. Most vagy az lesz, hogy mondanak infót az Alpháról, mert ugye itt van cirka 3 hét. Nem, Discordon nem fogom streamelni, az biztos. Az túl veszélyes, inkább nem. Nekem van Alpha 1, igen. Úgyhogy most már kiderül, hogy mondanak erről az Alpháról valamit, esetleg valami infót. E-mailt még nem kaptunk, úgyhogy az még nincsen. Vagy mutatnak valami videót esetleg, múltkor nem volt olyan nagy videó. Ja, de múltkor várni, csak múltkor volt az a kastélyos romos videó, igen. Hát nem tudom Szanta, majd kitalálok valamit, de nem hiszem, hogy így élőben fog menni a cucc, mert azt nem kockáztatom meg, ahhoz túl értékes a dolog. Nem tudom, majd meglátjuk. Discordot nem hiszem, hogy bevállalom. Nulla kockáztatási potenciálom van. Itt a verseny már megint. Szóval semmit nem fogok úgy csinálni, ahogy nem lehet. Legalábbis élőben biztos nem. Meg úgy máshogy sem, csak... Mindegy, hagyjuk a témát. Nem akarok úgy járni, mint tudod, a cyberpunkos fickó, aki lenyúlt egy lemezt valahonnan, aztán elkezdte streamelni, és nem tudom, mennyit ment neki, 20 órát, 20 percet?
mire lelőtték, hogy az egész mindenséget már. Meg hát igazából nem véletlenül van rajta Endier, tehát nem hiszem, hogy itt ez a december 18-ai teszt rész, ez olyan lesz, hogy túl sok élvezet lesz benne, mert valószínűleg meg fog szakadni nagyon sűrűn, meg sok patchelés lesz, meg hasonlók, szóval... Hát az nyilvános volt, igen, meg is hívtam. Szia, Geri! Nem hiszem. Ezt nem nagyon hiszem, hogy ezt megkockáztatom. Még így sem. Sőt, gyakorlatilag biztos vagyok benne, hogy nem. Tényleg, hogy bírtad a 24 órát, David? Melyiket szereted jobban, a Davidet vagy a Dávidot? Most keltél? Húha. Hát, hogy mégse lehet hívni, hogy a keresztes. Bármelyik jó? Oké. Okay. Na, kíváncsi, hogy 10 másodperc múlva mi lesz? Kapunk még pár percet pluszban, vagy megint lehol a streamjük, vagy nem tudom. A David az valahogy úgy jobban hangzik. Get hype, na tessék, hype, mindenki. Remélem lesz is okunk a hype-ra. Akkor milyen hype lesz, hogyha már streamelhető lesz. Hú. Itt égnek fog állni a hajam a hype-tól. Szerintem 15-nél, nem? Legalábbis tudtam a 15-nél. Ja, 15, igen. Na azt mondjátok meg nekem, Léci, hogy mennyire halkak, meg én mennyire vagyok hangos. Adjak-e még rájuk hangot, vagy nem kell? Halk. Jó. Csak nem akarom, hogy túl kiabáljanak, mert akkor nem értik a fordítást azok, akik nem tudnak angolul. Ez most hangos volt nekem. Nem látom a hangokat, igen. Hé! Mi történt Jeffrey-nél? Kipakolták a szobát, vagy átment másik szobába? Jó kamerája is. Visszajött a szakálla, tessék. Azt mondja, Studio Update, Design Update, Environmental Update. Hát nem tudom, hogy lesz a videó. Majd meglátjuk. Jó, nézzük aztán, ha lesz olyan info, ami így... most ugye igen, quick updates az most passz. Most egymásról beszélgetnek igazából. Fejlődnek a kamerájukkal, ez mindenképpen pozitív. Persze lehet, csak bele fogok beszélni, mert ugye fordítom az infókat, itt az a lényeg igazából. De adok rájuk hangot még persze. Igen, azt kell, hogy mondjam, hogy a Steven olyan volt, mint egy másik ember a szakálla nélkül, szóval... Lesznek majd kérdések is, reméljük nem olyanok, amiket már 85 000-szer feltettek és válaszoltak. Új fülese van? Szerintem új fülese van. Real quick. No, so I was going to switch over to a scene here. We have our November
Ez volt a kérdés. Minden hónapban feltesznek egy kérdést, vagy egy ilyen témát a fórumon, amiről lehet véleményeket megosztani, megbeszélgetni. Úgyhogy a következő az ez lesz. Gondolom, hogy milyen nehézségű bosszok legyenek a raideken, world bosszok, milyen nehézségek optimálisak a játékosok szerint, és stb. Úgyhogy ha valakit érdekel a téma, és szeretne hozzászólni, az a fórumon majd megtalálja. Megszólalt a telefonja. I can put it back. Yeah. There you go. And of course, we do have a lot of internal discussions. So we've kind of talked a little bit about the overgearing and seeing all the feedback that you guys had provided to us. And it was interesting to hear what people internally had to say about that as well. So it definitely gets some heated discussions going on even within our studio. Az előző téma most az ilyen, az overgearing volt, tehát hogy túl alacsony szintűeknek túl jó gír és hasonlók. Ugye ez a jelenlegi skin csomag, ami még egy pár napig lesz, és még dolgozom a lore videón róla, meg lesz az is. Úgyhogy meg lesz az is, csak hát volt egy-két ilyen munkaügyi időrabló dolog, nem mindegy? Ugye ez volt a 24 órás streamen, ahogy lenyíri a szakállát, ugye kardoztak ilyen dinó jelmezben, meg ugye hát a végén nyilván a placs néha fejre a tejszínhabba. Dolgozni kellett, így van, képzeld el, szörnyű, nem? Visszatartják az embert a streameléstől, meg a lore videó gyártásától a hülye munkával. And of course we have a lovely recap of that, about like 30 minutes of it, because we don't want to upload the whole thing. És majdnem $100,000 gyűjtöttek össze, szóval nagyon brutál. Így összesen. Like the fun recap. Also, Steven is a singer. Jeffrey Bard. Ja, igen! Neki a vágy, úristen, beleordít a fülembe. Szóval baromi jól énekel a Steven. Azt nem tudom, majd megosztom valahol a Discordon, vagy valahol megosztom hogy hívják ott azt a klipet, de olyan jó hangja van, hogy ez nem igaz. Simán elvetném, ami énekesnek valóban. Biztos volt egy csomó bot, biztos, tutifix. Igen, ugye kiadtak egy videót a Clericnek a skijeiről is, amit igazán izgalmasak voltak. Azt kell, hogy mondjam. There's also a video that covers the class as well. So definitely watch that. We know there's a lot of feedback that has been provided. Nyilván ezek ilyen mostani állapotok, tehát ezek még változni fognak, de szerintem az ostor az baromi szórakoztatónak tűnik. Például, meg van Jézus sugár, az nem maradhat el. How bright the particle effects were and stuff like that. We wanted to note that, you know, obviously we're in alpha, things will change, as well as animations and things of that sort. Ja, hát ugye minden változik, hogy ezt mindig elmondják, hogy animációk, meg minden még változni fog. Jaj, ez tök jó! Van a Twitteren, meg a Facebookon, tehát mindenhol kirakják egy ilyen kis, olyan, mint régen ezek a lapozgatós könyvek, tudjátok, hogy van egy ilyen kis szöveg, egy kis sztori rész, és akkor melyiket választod, A, B. És akkor amelyiket többen választják, az folytatódik tovább. Egy kis rövidke kis vacak, de tök jó. Igen, most már negyedik rész van, és ugye törpék ránk támadtak, hogy valami ilyesmi volt. Ezek a törpék. És akkor ugye itt van a naptár az alfához, ugye, amiről beszéltem, a december 18-a, az 21-ig fog tartani, és ilyen előzetes teszt igazából sajnos nem streamelhető. The first one will be December 18th coming up here through December 21st. Ja, és megváltoztatták itt a dátumokat. Ja, van, akinek nem volt tiszta, hogy a második az már 2021-ben van, ott betették oda a 2024-et a kettő közé. That's like what? 2 weeks? 3 weeks? Yeah, it's not a long ways from now, 3 hét. for sure. It's coming up.
Yeah, sorry we had so many quick updates, but we had a lot going on this month, and of course December's not even, it's gonna be here soon. Kicsit felpörögnek a dolgok. I'm gonna toss it over to Steven to talk a little bit about the studio and how A stúdió hírek következnek. Absolutely. Oh, and by the way, I noticed a question in chat by Gayla that says, why doesn't the long alpha 1 test say full wipe? The reason for that is essentially as we continue moving forward past those dates, there might be spot testing that will open up, and we may want to have on that particular alpha server people at the progression points that they were at in order to test certain things. So we're not definitively saying those will be a full wipe on those alpha servers. That doesn't mean that, you know, it's going to progress into the betas. The betas will for sure have a wipe from alpha. Igen, nekem az alfa 1-hez van kulcsom. Mindenhez van kulcsom. Inkább úgy van, a Kickstarter csomagom van. We have updated kind of our time frame when we expect to be back in the studio, which is hopefully going to be ugye volt a Kickstarteres támogatás, volt utána a Summerbacker támogatás, amit azoknak csinálnak, akik lemaradtak a Kickstarterről, mert későn jutott el hozzájuk a hír, és akkor ugye utána lettek ezek az intrepides csomagok, amiket láttok most a hivatalos oldalon, és ugye azt hiszem tavaly előtt decemberben megszűnt az alfa, nem, vagy tavaly decemberben mindegy, megszűnt az alfa 1-es csomagnak az értékesítése. Mert ugye meg lett a 10 000 fő, amit terveztek az alfa 1-hez, tehát azért látsz most már csak alfa 2 csomagot. De nem zárták ki, hogy valamikor még lesz alfa 1 értékesítés, hogyha úgy látják, hogy kell több ember. Which is very good. Our next hiring round, which you guys will be getting messaging about, Szia, will be in the middle of probably January. Hello, hú, de rég láttalak. We're probably going to be targeting around 30 new positions at the studio to bring on board during that hiring round. And things are progressing. Right now, the team is just has their heads down. We're focusing on the alpha test that's coming up December 18th. Dolgoznak ezzel az alfa előkészítésén, nagyon helyes. To be had still. So we are down and focused on így van, ahogy szia Szóló. Ahogy Szóló mondja, akinek Kickstarteres csomagja van, az bármikor bővíthető alfa 1-re, egészen addig, amíg azt mondják, hogy már nem, de az még nagyon messze van. Illetve hát nyilván alfa 1 után már nem, de után is bővítetted szerintem majd, mert nem csak ugye ebben nem csak az alfa 1 van benne, de... Yeah, so like Steven said, we're very hard at work right now trying to get everything buttoned up. Design update. Obviously we have a whole new zone, so that's required. Van egy új zóna? A lot of new quests, a lot of new features, which is pretty neat. You guys will be seeing a lot more. Az alfa 1 az egy ilyen kis szigeten lesz gyakorlatilag. Nem túl pici sziget, de nem is azért annyira túl nagy. És látszik, hogy beraktak egy új zónát. Átdolgozzák a statokat. Nem biztos, hogy ez benne lesz a decemberi tesztben, de a februárban elméletileg biztos. Rejiggering of all of our stats and how they work and how they relate to each other, something that will be a lot closer to what our final form of stats will be. És ez majd közelebb lesz ahhoz, amit ugye a véglegesben terveznek. Few things on that, and then it'll be implementation time. We're also, I have a small team split out doing some combat prototypes. So they're going to dolgoznak a harcon is, különböző prototípusokat tesztelnek egy kisebb csapattal. Like really making it sing and really making it feel like, you know, the core experience that we want from the game. It's not there yet. So this team is nem egészen van meg, amit akarnak. Answers there to really bring combat up to sort of the AAA experience that we expect from the game. So they're working on that. Tovább finomítják. Again in this December thing. But you definitely will by that final. Ez sem biztos, hogy benne lesz a decemberi tesztben, de a februárban gyakorlatilag benne lesz valószínűleg. We've got a pretty solid big team right now, so it's nice being able to, you know, have different subgroups work on these different systems. Mivel felvettek így a nyár, meg az ősz elején egy csomó új embert, most már le tudják azt csinálni, hogy vannak ilyen kisebb csoportok, akik különböző specifikus dolgokon dolgoznak, tehát nem kell mindenkinek mindenen, mert ugye nincsenek túl sokan, hanem most már megvannak ezek a lehetőségek, hogy kijelölnek, mit tudom én, 3 embert, vagy 4 embert ilyen kisebb specifikus taskokra.
footage we can play in the background. Videó! I'm getting that set up right now. Transitioning. Whew. All Mi right. lesz, mi lesz? That's why there was music We're playing. doing it live. So yeah, we'll play that video Ja, megnézzük. in the Nem tudom, mi background. lesz. I meant to do it while he was chatting, but I think Ez egy karakter. About it, right? yeah. Because so this is the biome that we're working with right now is very tropical, jungly. So you'll see that kind of Most reflected egy in ilyen the foliage and trópusi, some of the creatures dzsungeles using. területen dolgoznak. Here we've got a big war beast. Ó, igen, volt ez egy ilyen mount lesz elméletileg. Oh, can you hear us? Ilyen jó kis faltörőkos, porszarvú, nem tudom mi, hibrid. As long as they can hear us talk. Yeah. There we go. Oh, okay. There's not supposed to be sound on the video. Sorry, guys. There was just music in the video. It's Yeah, just to give you guys Ja, an nincs idea hangja a what you're videónak, csak seeing zene here, lenne one of alatta. the new biomes, this is kind of a more tropical. Igen, erről volt egy kép but egyébként you're már also korábban. seeing, some of the lighting changes as well. This is all obviously in game, so you're seeing a cinematic, camera on these. Ja, igen, tehát ez a játékból van. Szóval ez nem renderelt videó, hanem ez a játékból van. Csak hogy essen el az állatok. Igen, olyan majdnem, mint egy triceratops valóban. Goblinok! I love his mask. it's so cute. Ugri goblin. Yeah. És ugye az volt a... animation team does such a good job giving our creatures character. They really Volt kind of stand on valami their own, fény tell their own hatás story just by update looking is, at them. ha jól hallottam. Yeah, it's really, Yeah. really good stuff. And you might have seen a sneak peek of that video when we tweeted some stuff out and put some Facebook things out. So if you're following us on social, you might have seen some screenshots from that. Ja, volt már screenshot erről a videóról, amikor úgy előhúzta a kardot, és ott szembenézett azzal az állatkával. So, great job, Tristan, putting that lovely video together. Jó, hát nem volt hosszú, de jól nézett ki, szóval. It's good stuff. Mondjuk nem tudom, ott kalandozok majd a dzsungelben, és akkor szembe jön velem egy ilyen triceratops utánzat. Biztos, hogy nézni fogok, hogy most akkor fussak, hogy mi legyen. Like the design process for like the cosmetics and how they interact with the world, and we do have some other questions that are in our Q&A as well. So I'm just going to kind of go over like the process of creating Milyen cosmetic request? Milyen request? Answer some frequently asked questions. Like one of the questions that we get a lot is, how does this help the world that we're creating here? And I think one of the things that we constantly tell people is that Nem egészen tudom, hogy ez mi akart ott lenni. these help us create the creatures in the world. They help us create the NPC garb that you're going to see and things like that. You're not going to see the exact ones that we're doing for the cosmetics because those are exclusive to those who help us. But you will see variants of those in the world. Now, those variants are for NPCs. Those variants are for creatures in the world. Those variants will not be attainable by other players. Just to make that very clear, they are exclusive to you. But the variants of them will be in the world. Ugye itt az a lényeg, hogy mindenféle skin csomag, amit lehet venni, az úgy konkrétan ugyanaz nem lesz a játékban, de variánsok lesznek mindenhez, mindenből. Hát ezt már mondjuk többször elmondták, hogy ezért nem is, tehát nem az van, hogy muszáj venned valamit, hogy jól nézzél ki, mert nem. Csak ilyen gyűjtőknek való, meg ilyen őrülteknek, mint akik minden skinben kezdnek. Most valami jeges téma lesz, ugye volt róla egy ilyen leak kép, ilyen jeges páncél volt. Igazából egy normál páncél volt, csak volt rajta némi jég. This like months in advance. We have a tone that we're going for. So for this ez lesz a hangulat. Tone, we were going for gritty, hideg, jeges. and icy. So that was kind of really the tone. And what I like to drive home is with Ryan. Mi is a gritty, most így hirtelen eszembe. Hát ilyen jeges, hideg, komor, nem komor, hanem ilyen concept, sorry. Komoly. For instance, like when we had the previous set for November, I was like, this needs to be more jovial because it started looking really dark and kind of creepy, like the house and stuff. And I was like, no, this is supposed to be like happy. A Mountra meg a Petra leszek kíváncsi, és a házra. Brought up the tone and the brightness on the colors. So for the first one, I'm going to kind of show you. Az a pet volt. That's not what I meant to do. Kavicsos. Here we go. Hát ilyen, nem ilyen
Inkább azt mondanám, hogy ilyen orkos. Az a... azt a rohadt. Ez milyen jól néz ki már. Igen, ugye ork karakteren mutatják be, tehát ez ilyen... Ezek a színek, amiket használnak majd úgy rajtuk. Ez rendszer nem csak jelképes lesz. Az nagyon összetett, majd mindjárt mondok egy-két dolgot a házakról. Többféle ház is lesz. Azt a mindenit, micsoda jó ez a páncélkesztyű. Mondjuk rohadtul nem illene a karakteremhez, de baromi jól néz ki. Ez az első ilyen konceptárt róla. A bal oldali az első, és akkor a jobb oldali meg a... Azt mondta, hogy kell több jégre. I don't know if that's really going to work for us because it looks too much like the costume, which is not showing up right now. Na ugye az Arcade-ben az volt a gond, hogy ott, hogyha nem sikerült elkegyszerezed, akkor megszívtad. Na most, mivel a játék egy csomó dolgot, tehát az Arcade egy csomó dologban inspirálja a játékot, meg Steven egy nagy Arcade játékos volt. Tehát a jó ötleteket átveszi az Arcade-ből valószínűleg, vagy kicsit átalakítva átveszi. De nem hiszem, hogy... Tehát olyan biztosan lesz, mint az Arcade-ben volt, hogy nem nyújtsz telekhez, és akkor megszívtad. OBS hibák vannak. Na, tehát ugye vehetsz majd lehet házad a városodban, ahol városlakó leszel. Aztán lehet ugye a freeholdod, ami ugye a városon kívül van. Hát igen, tehát a freeholdban például majd berakadsz mindenféle ilyen dolgokat a telek részre magára, tehát tudom én, a craftoláshoz, vagy ültetesz növényt, vagy akármi. Plusz nyilván berendezésbe lehet, meg mindenféle, meg ugye hát rengeteg skin is van a házakhoz is. That's okay. Yeah, not a problem. So, basically, you know, through this process, one of the most important things, obviously, is going to be, you know, we have a lot of visual diversity across the cosmetics, across the biomes in the world. You know, all of these things. Really, there's a large portion of diverse elements, and part of the artist's jobs really is to kind of. Nagyon változatos a játék mindenféle téren, tehát mind a páncélok, meg a környezetek, meg minden terén. És ugye az a feladata a grafikusoknak, hogy összehozzák ezt úgy, hogy össze lehessen hozni a különböző dolgokat így egy sémára, mármint úgy, hogy ne üssön el semmi a másiktól nagyon. Hát mondjuk olyan páncélokat raknak, például a téli environmentben nem lesz bikini páncél. Vagy jeges páncél. Nem lesz a trópusi helyen. És hogy folyamatosan így helyezik be ezeket az elkészülőben lévő dolgokat, akkor így lehet, hogy eleinte nem illik minden úgy a helyére, hogy kellene, de hát ugye ezt majd így összehozzák. But also that fit together within this world. Now, the objective, obviously, starting at the concept stage and moving forward, is for us to keep the world immersive. So you're not going to see like people wearing jeans and t-shirts and. Tehát nem lesz olyan, hogy farmerban rohangál a karakter, meg dinnyehéj izében. Dinnyehéj karddal, meg hasonlókkal. We also want to make sure that, you know, the immersive nature of this world, which is, you know, very visually aesthetic, beautiful world, is maintained. Hát igen, inkább a realisztikus külsőre mennek rá, de nem úgy, hogy ilyen full fotorealisztikus grafika, hanem inkább ilyen
high fantasy different thematic sets throughout the months. The artists take those sets which are constructed, and as Margaret was saying, hát én elszalad dolgok, hogy sárga csibe mount meg hasonlók, mint a Final Fantasy-ben nem lesznek. NPCs that get introduced through enemies you may face, and in addition, there's going to be alternatives that can be achieved in game. You know, these aren't cosmetics that are purchased necessarily. Ja, most elmondja megint, hogy a shopos skineknek lesznek játékbeli változataik, csak mit tudom én, most csak egy példát mondok én így. A shopos kék, a játékbeli meg piros például, vagy mit tudom én. De nyilván nem ez lesz a különbség, csak így érted. Sorry, was that? Do you want me to keep going? You're good. I think we have to keep going. Okay, got it. I will keep going. Jeff, I've got it almost set up here, and then I can go with it. Csaj, miközben összehozza a többi képet, valószínűleg. Design has been essentially populating these 12 different zones that are in the Alpha 1 location. Nem lesz pay, semmi nem lesz pay to win. A shopban csak skineket lehet majd kapni, még olyat se, hogy inventory bővítés, vagy ilyesmi. Tehát csak skinek, semmi más. We've got a ton now, and it really kind of, amps up the story. We can set up zones to have, a particular population and relationships between the populations that are there. Hát figyelj, erre építette fel az egészet, szóval, hogyha ezt ezt így átlépi, hogy nem, akkor azzal így beborítja az egészet, szóval nem hiszem, hogy ez így lenne. Some of the creatures for is kind of like establishing character for different parts of this tropical place, so that even though like it's all the same biome, it feels different when you're going from place to place based on what's there. And sort of like how azt mondja, hogy különböző területek most az érzésre is mások, hogy tudom én, áthaladunk az egyikből a másikba. I think as of like 2 weeks ago or a week ago, switched off of the Alpha Zero Island build from the map perspective, and have started actually now in the testing that we're doing internally, moved over to the full Alpha 1 map, which is 2 hete váltottak az Alpha 0-ás szigetről, a sziget alapról az Alpha 1-esre, ami tényleg az Alpha 1-es lesz. But it's very large. Now, the location we chose for Alpha 1 on the main map is more of an island tropical area. És az Alpha 1-re kiválasztott terület, az a világ térképen, az egy ilyen trópusi sziget. A bal felső sarokban a térképen. Nagyjából. Majd keresünk egy világtérképet. Februári meg a március tesztben lesz valami hajó használat is, de decemberben lesznek ilyen teleportos NPC. Aha, mert ugye több sziget között kellene utaznunk, csak még nem lesz benne az utazó jármű. Ó, ez érdekes lesz. A teleportás nem lesz a játékban, csak ez ilyen, tehát mivel nincsenek még benne a hajók, tehát valahogy közlekednie kell a tesztelőknek, szóval. Meg elég nagy a térkép, az Alpha 1-es térkép, szóval. You mean of this current map that they're going to be able to test on. In kilometers or in time traveled? Time both. Why not both? I think it's probably I think it is 10 kilometers. It's 10 kilometer trek across. 10 kilométer átmérőjű a térkép kb. Az Alpha 1-es. That would probably take about, I don't know if you're moving at a distance speed of 7. Kb. 30 percig tartana így átszállni. On the mount. Egy mounttal. Tehát lovon mondjuk 30 percig tart. Az mondjuk nem pici. Sorry about that. Tehát 30 percig elindulsz a térkép egyik feléből, és 30 percig mész lovon, és akkor jutsz el az Alpha 1-es térkép másik felébe, ami mondjuk szerintem baromi nagy. Sorry about that. Obviously these are the two phases, and this was kind of what I had asked for, but I think as we were looking at it,
I ended up thinking that Szóval a baloldali volt az első verzió, too close to what our de aztán set jött looks a... like. So this is the costume set for this month, and that accessory looked a little bit too much like it. And so Aha, tehát az játékbeli, aha, és túlságosan úgy nézett ki, mint ez a skin, amit meg lehet ugye venni, majd decemberben. Which is the pet. And I'll show you the pet. So this is the pet. And I was like, what if, like, ez lesz a pet decemberben. Ez valami jéggólem, de durva. Like an armor glove, like how epic that would be. De durva. And so we went with that, and we had Dave, who's the concept artist. Na most ez a concept art, szóval ez úgy fog kinézni élőben, hogy ne tudd meg. That's kind of like the process. It goes a little bit back and forth. Sometimes there's a lot more back and forth than other times, but there will be like 2 or 3 different phases of what an item looks like. For instance, I know you guys love the snores, like aka our lovely snail horse-looking thing. And that went through a couple different phases. And actually, I had it more of like a... Nem. Ezek ilyen egyszerűek. Csak ugye, amit az előbb is már mondtam, hogy hasonlók lesznek, vagy variánsok lesznek a játékban, de ezek nem lesznek soha többet. Pontosan ugyanezek. Lemaradtam én is egy pár jó dologról, amit így megbántam utólag, hogy nem zsákoltam be. Hát ez van. And of course, we're just going to show you the other ones just because, you know, so the ez a ház. Aha, ez ilyen orkos. Nem néz ki rosszul, csak ez nekem nem illik majd bele a karakterembe, úgyhogy ezt nem fogom megvenni nagy eséllyel. Ja, az ilyen orkos téma lesz, megint téli orkok lesznek, renkai. Or I think this is more Vec than renkai. More Vec, right? Yeah, this is Vec. Yeah, got some Vec folks out there. I was like, actually, this looks like... Hát nem tudom Szant, hogy ez hogyan működik technikailag. Már most szerintem... Ó, ez lesz a mount? Úristen, mi ez? Chris Atkins and Chris Myers kind of give me all the options I have. They're like, these are the kind of harcjeges bika bölény, valami. Szóval ilyen amazonos szerverparkot használnak, szóval tárhely van bőven. They are like down with it. For instance, like the fox, I had the fox one. I had to be like, 2 tails, is that okay? Because technically we don't have a rig for 2 tails, but they were down with it. Na, ahogy szóló mondja, szóval Steven egy multi... Hát azért nem milliárdos szerintem, csak milliómos, de 30-40 millió dollárt beletolt a játékba egy saját pénzből, meg ő a... Tehát nincsenek részvényesek, vagy ilyesmik, tehát... Jeges marha, igen. Szóval nem lesz itt pay to win. Ha pay to win lesz, akkor bebukik a játék, tehát ezt ők is tudják, és hát nyilván utálják a pay to win-t. Abból indult ki az egész, hogy megunta, hogy mindenhol a pay to win tönkrevágja a játékokat, szóval. Ó, és ez lesz a karaván. Szóval nem tudom ezt technikailag hogyan fog működni, de az biztos, hogy lesznek beállítási lehetőségek. Aztán majd meglátjuk. Biztos, hogy gondolnak majd rá, hogy... Hát igen, az XP boost, meg a... stb. Ne legyen semmi. Meg a statokkal rendelkező item, meg mit tudom én. Nem, csak skinek lesznek, szóval. This is kind of what witches are like in our world, and so like I have to kind of create something and design something that's going to fit well with what. Hát jól fog kinézni a decemberi set is, csak mondjuk azért a pet az talán az oké, az jó, de nem illik nagyon a karakteremhez, úgyhogy szerintem abból maximum a petet fogom megvenni. Ha egyáltalán. Yeah, especially when we're talking about like holidays and stuff, and it's like, okay, what do the people on Vera like? What do they think about this time of year, right? How do they approach it? How do they think about it? Ja, igen, az eventek, ugye az ilyen karácsony, stb. Ugye minden lesz valami esemény ilyenkor a játékban majd, de nem az lesz, hogy jön a télapó Verrán, hanem valami lesz, csak nem a leképezése a valódi ilyen ünnepeknek, hanem valami, kitalálnak valami lórba élő valamit. The holidays and things like that. So it's definitely
kind of fleshes out other things too. So Szóval ez is teljesen jó lesz, mert... Yes, you're helping support the game in a plethora of ways, through lore, through creating the world itself, through these items and these creatures. So it's not going to waste. Because a lot of people are like, why are they spending time doing this? It's like, nem lesznek szívecskék Valentínkor, így van. Valami lesz, de nem szívecskék Valentínkor. And this is how people get to be part of that process. So, you know, it goes hand in hand with the transparent development process. You guys getting a look inside, you know, the creation of an MMORPG, and you get to see every step of the way. Yeah. And of course, if people have questions, they can let us know. We'll be able to easily dye your armor or other colors. I think we've talked about that before. Some pieces will be dyeable in certain parts. So yeah, we'll have dyeing on certain armor. Some won't, some will. A festésről kérdezett valaki, hogy a kosztümöket például nem biztos, hogy lehet majd festeni. The December and January time frame of the year, like the sun just hits the perfect spot in the window that can't like be obstructed, and it burns me. Like I'm like a vampire normally, but this just burns me. Azt mondja, ilyenkor van, hogy besüt a nap, és pont rásüt az ablakból, de egy vámpírra égeti, úgyhogy azért van ilyen fura leeresztett valami. Okay, all right. Anything else that you want to add on the design side? We talked a bit about the journey to Alpha 1, things that are going on the design side. We showed off like a cool video of in-game, some footage of that, as well as obviously talking about the process of creating cosmetics, because people have been asking about those. Or not even cosmetics, just items in general. So, moving on to environments, if we're cool with that. Sounds good to me. Ooh, all right, we've got a lot of stuff for environment, so I'm going to move on over to that. So first and foremost, you guys remember that big rock that was in our previous one? Well, now it's in-game. Na, berakták a játékba azt a nagy sziklát, ami volt egy ilyen kikötő résznél, volt egy ilyen bazi nagy szikla, ami alatt át lehetett hajózni. Az egy hajó méret. Ott látszik az a kis fehér. So yeah, I think I have a couple images of this. Itt látni, itt is látni, itt van. Hajó ekkora, és ugye ekkora a szikla. És majd berakták. Environments are created, right? These level designs, so to speak. Ott el lehet majd hajókázni a szikla között. What we anticipate players are going to encounter, right, as they're here in these areas. So it's likely that based on the node placement around this particular structure, that some type of harbor will be forming if players manage to develop nodes in this area. And, igen, tehát hogyha itt felhúzunk egy várost, akkor ott biztos, hogy kikötő, tehát ez ilyen természetes kikötő gyakorlatilag. Utilize these types of structures, should there be shipping raids on trade ships, should there be conflicts, csak úgy ide bejönnek a kalózók, vagy megostromolják a kikötőt, vagy essentially these ez mind majd rajtunk múlik csak. These structures that can inhibit ship movement, that can provide cover, that can, you know, do a lot of fun things. Mondjuk azért el tudnék itt képzelni jó kis ilyen hajócsatát ebben a kis oszlopos sziklaerdőben. You know, prevalent across the world really, but here's one of the examples in this particular alpha area. A földről meg feltelepítesz mindenféle ágyúkat, mert nem tudom, ágyúk lesznek ennek, mindegy ijászok, vagy akármi, ilyen gyújtónyillal, vagy mit tudom én. Micsoda stratégiai lehetőségeket nyújt ez a szikla, nem? Meg ugye vannak a lebegő mountok, felmászol, ott lelebegsz, és akkor mit tudom én, rá a támadó hajóra rádobsz valami gyújtóbombát, vagy mit tudom. Ha van gyújtóbomba. Tök buli. Ez egy fa. Ez egy dzsungelfa. Jól néz ki. Remélem nem mozdul meg. Oh, wow. Az egy ember, vagy egy karakter ott van. Szép nagy fa. Person and the scale of how massive some of these are. Szép nagy fa lesz. Yes. Very lovely stuff coming from the wonderful Mia. And of course we have some Kalar tents. So we have some Kalar az egyik ember fajnak vagy emberkultúrának a sátor.
seen a lot of dwarf stuff lately, but now we're moving on to Kalar and Imperium. Kéler az a sivatag emberek. That are being created. Yeah, and as you're Ilyen kind kis of looking at these közel-keleti particular assets, you hangulattal. can go back, about a year ago, maybe a year and a half ago, and take a look at some of the, camp assets that we used to use for Kalar and kind of see how the art and assets progress further, right? Like these are much more detailed, and they moved forward. Ilyen koszos az ajuk, le kéne takarítani. And it's pretty, I think, an interesting idea to kind of see progression of the world and how these cultures are continuing to come to life. Yeah, and especially with our node work that's going in. Most nézzétek meg, hogy sátor milyen részletesen ki van dolgozva. Atya úristen. Do you want to talk a little bit about that for the alpha? In this alpha, I think didn't we talk about, or was that the PI chat? Oh, okay. Yeah, it's going to be nine nodes throughout this area of space. 9 nód lesz az alfa 1-es térképen. Now, it is important to note that these node locations will change after alpha 1. You're really not tehát going nem to ott lesznek a nódok, ahol majd a véglegesben lesznek. Placements until probably the first beta, I would say. A véglegeseket azokat maximum a bétában fogják megmutatni. While it's beneficial for us to test, at the same time, we want to make sure that we're not really kind of revealing so much to the player base prior to the game launch. Végleges dolgokat nagyon a tesztelőknek sem. In beta, obviously we have to. And that's 9 De hát a bétában már muszáj valamit megmutatni. That's correct. De az alfa 1-ben lesznek nódok, de nem ott lesznek, ahol a végleges nódok. Actually, I believe in December there's 9 as well. Oh, okay. Cool. Yeah. 9 nód. Just wanted to make sure. Yeah. All right, moving on from there, we also have a miscellaneous items. So this one is Ez törpe tuti. fireplace. Obviously our junior brethren have Hegyi created törpe, kandallók. And then got another one. Maskályha. Oh yeah. Yeah, all these little Hegyi törpe, ez is valami fűtőeszköz. These are examples of Kút. in-housing furniture. Ez például Santa, itt vagy? Ezek házba rakható bútorok például. Of adding to their home. Törpéknek, és hát nem törpe stílusban, inkább úgy mondom. Specific benefit that aids in either profession work or just daily adventuring. That as you build up your infrastructure, you'll have access to as a player. And then of course we have a well, beautiful. Kút. And a bathtub. Ez egy fürdőkád, azt a mindenit. Heck yeah! Ezt biztos nem törpe mondjuk. I know, I want this bathtub like IRL. Ez is kélár. One of the great things that I have would love to see in a game, and it's really more RPG berakadsz a fürdőszobádba egy ilyen fürdőkád. Experience, but like, let's say you do craft this particular bath, and perhaps as your alchemist profession, you've concocted some special type of soap, right? If you use those two things in conjunction, maybe you get a buff as a player for a period of time after the bath. Smelling buff. A good smelling buff for your and it unlocks unique shop items with NPCs that you interact with, or gives you different quest opportunities within your organizations and societies. Like, these are the things that I think add a flair to the RPG element, the kind of immersive role-playing side of things that are really fun. Ugye van ez a fürdőkád, mit tudom én, lehet, hogy az alkimista karaktere csinál valami extra szappant, amivel beülsz a fürdőkádba, akkor kapsz egy buffot, amivel az egyik NPC-nél mondjuk kapsz speckó cuccokat a boltban, vagy megnyit valami quest lehetőséget, vagy ilyesmi. Aztán. And then, of course, we have some more chests and stuff like that. You've seen quite a few of these. Obviously, we're going to be making a lot of them because you're going to want to put lots of chests in your house to keep all your fat loot. So these are just examples of the different ornate types of chests that players will be able to both craft through the furniture side of things and legyártható láda lesz, vagy megvehető láda. And obviously the berendezési tárgy igazából. Ornate setting, the ornate nature of the chest will determine its capacity and value. Or maybe it's a mimic and then it jumps out and eats you.
Oh my Haha, gosh. lehet, hogy egy szörny van benne. That's ruthless. És kiúrik és megesz. And we have one more thing, which is going to be a video. So I'm going to Még egy play videó. this video, and I actually would love for you guys to kind of like talk a little bit about this. Obviously, I know this is more the environment folks, but this video, to pre-emphasize, it is more of like how the lighting process works and things like that. A fényekről. Yeah, we'll show this off. So you'll see in a moment the placement of like where the sun is and things of that sort. A nap mozog, tehát mozog a nap, és akkor így változik a fény. Azt de jól néz ki! Just to put in context, this is not a cinematic camera that you're seeing right now. Tehát ez a játékban van. Footage in editor. Azt a So I rohadt! think this is Devin who is going through and showing the Ez dynamic brutál. lighting settings of the world, right? So essentially in previous testing, we've kind of kept that lighting, that time of day static, because, you know, for those of you who don't know, lighting is a very, very important element of really how textures and materials look in an Igen, nagyon fontos elem a megvilágítását, azt tudjuk. Still kind of nailing down how that lighting is going to work. It can affect the process of your production artists, your character artists, and your environment artists who are creating props for the world, who are creating foliage and trees and, you know, armor sets and skin tones, hair. You know, lighting really touches all of that. So we kind of kept it static in the past because we weren't yet nailed down. You know, we didn't have it as much of a priority to touch the lighting early on, and this has been some of the work done on the dynamic aspect of not just the clouds and the skyline, but also, you know, persze van éjszaka is, hogyne. Csak mondjuk éjszaka nehéz lenne bemutatni a fényeket. Gondolom én. You know, we're not going with a baked lighting aspect, we're going with a dynamic lighting aspect, so tehát dinamikus fények lesznek. At the same time, it really adds a type of mood that you would come to expect with the aesthetic that you're seeing here in a game like Ashes of Creation. De jó lesz. So yeah. Yeah, I thought this would be kind of a cool thing. Obviously, I'm trying to continually take you guys behind the scene, but at the same time, it has to be something that like Steven approves and that the team is happy with and they want to share. But I thought this was kind of a cool behind the scenes of how like lighting works. Dinamikus fények, dinamikus időjárás, évszakok. Jeff, did you want to say something? Oh, I was just going to say the way that it lights up the clouds is just phenomenal. I love it. Especially the sunset time, like that's so beautiful. Yeah, who did the work on the clouds? I think that was Brian Gans. I think was working on. Brian akár kidolgozott a felhőkön. Yeah, we tried early on in APOC to touch the clouds a little bit, and we just found that it was very costly to create these very volumetric, you know, flying through the clouds per se. So we couldn't get away with some of the, you know, more gimmicky kind of presentations when you don't have to fly through the clouds per se. But here I really like the look of these clouds. They kind of they set a good mood, I think, especially in that sunset kind of perspective. It's beautiful. I want to live there. Let's go on an island vacation. All right, and with that, we are going to swap over to our character art. Oh, I would like to clear something up. Karakter. The Varan planet is not flat. So you may not see nem a lapos a curvature bolygó. on the horizon in this, but from a lore perspective, the universe in Vera does adhere to some basic physics and laws of physics that we experience in the real Tehát működnek a world. fizikai törvények. It is not flat. I'm so sorry. There's going to be a group of people who are going to name their guild I know, Flat the Earth Varan Flat Earth Society, absolutely. No, Biztos, hogy lesz olyan gilda, hogy a lapos földtársaság és hasonlók, úgyhogy... I'm into it. Toast will make sure that we are... Igen, akkor nem valóságű. I love it. Oh, one of the other things that people were asking is... Never mind, I forgot what it was going to be. If I remember it, I'll ask again. I try to like remember like a lot of the things that you guys ask because you ask a lot of similar questions. Moving on to character here. Ez ilyen, volt ilyenből medve is, meg macsek is. I like design these creatures and then I get to see them and they look so cool. Ez ilyen növény, félig növény izé. Here's the Bog Brute in Bog Brute. Look how magical he looks. Úgy néz ki, mint a swamp izé, szörny. Hogy hívják azt a... about this creature when I was designing it. I was thinking about like, a creature that is under the water or like lives under the water and like walks under
And like all you see is like Mocsár the top lény. part with like little bits of like seaweed almost and little mushrooms, and then you're standing on it and he just stands up and you're like, oh, standing on Mocsár top lény, of igen. this giant thing. But likely it's just going to be a little pet and it will be tiny. Hát, hogy pet lesz. És pici lesz. Yeah, we did You'll talk see the about that. full-size ones in the world. Yeah, you'll see full-size one. full-size Le lehet examples. belőle Kind of normál méretű, Different vagy than teljes this, 'cause méretű it'll be a a different világban variant. valahol. But yeah, he's pretty beefy Hol boy. néz ki? I love it. So cool. And then of course we have a new little guy here, which is our noble warhorn. Ez valami kis orszarvú állatka. Warhorn. I love Modell. his face. Like, look at that. The detail. Oh yeah. Wrinkly boy. Who's working on this? Was this Danny? Orszarvú I állatka. think so. It's one of the newer folks. Yeah. Yeah, it looks good. I like the detail on the model. The T-pose makes the tail look really funny. And then our next one is our forest dragon. Erdei And I sárkány. think we've seen this dragon in a more like fiery look, like almost like a lava dragon vibe. Ooh. But now you're seeing it in its forest. Yeah, so well, the lava one, that was a different dragon model. Yeah. So this is more of an elder dragon look. That other dragon had some different types of influences. It had more of a kind of a bat Like that kind of wingy. look to it. Yeah. It had that kind of thin wings, and it also had it where the wings were really used in kind of movement and walking. This, however, is a far more traditional elder dragon look. This is a Egy ilyen hagyományosabb sárkány. Az előző egy kicsit olyan csirkeszárnyú volt, inkább ilyen vivern fémség. I don't know if you have any of the movement slides for him No, either. that's all Okay, I that's have. fine. That's fine. Yeah, but he's much Animation more didn't send me weighted. anything. His animations are much more weighted. He's heavier. He's Nehezebb, slower. meg lassabb, mint a másik volt. He's a very big boy. Chris Myers Like is a nagy. perfectionist. I don't He's think egy he's nagy ready to sárkány. share those yet with me. But yeah, this is pretty sick. And then moving Majd from ott here, elrepül we're gonna felettünk. move on to some armor. So first we're going to Páncélok be looking jönnek. at some Kalar cloth. And I think we've Kélár, shown some Kélár light armor. versions of these in the past, like work in progress, as well as concept art. But now you're seeing them actually here. So there's cloth, and then we have leather. Now Ez these meg are, a I medium believe, elméletileg. these are level 10 or 20. I don't know. Jeff, do you know? 10-es vagy 20-as szintű, I think it was 5 to 15. vagy 15, egy ilyesmi. So these are not a part of any cosmetic set. So these are, I think, Ezek csak ilyen in-game normál, ilyen achievable kind of megszerezhető, armor pieces, játékban megszerezhető that armorok, players tehát nem ilyen set vagy valami, hanem get. And játékban this is the more megszerezhető. traditional kind of Kalar influence. And then we have the Imperial. Az Imperial, So this is the tier 1 set. tier 1-es, For Oh, male yeah. and female. And then I have the tier 2, which you can see tier like, 2-es. definitely gets a little bit of a... De jó háta. Milyen jó háta. Yeah, absolutely. These look great. Yeah, the Empyrean influences here, and then you did see in the previous one the kind of Imperial, hülye vagyok, overflow. Empyrean, na, az a He másik did emberfaj, ugye van recently, a sivatagi emberek, Brian Gans meg vannak also ezek a was working high on capes a little fantasy, bit. középkori, They got them back up to lovagos, speed from stb. where they Témájú were in emberek. Ape Hawk, És ők ezek. but for the MMO. Perfect. Nem! Megint hülyeséget mondtam. Empyrean az az egyik elffaj. Ez az a high elf faj. Meg vannak ugye az erdei elf, a piriánok, azok az erdei elfek nagyjából. Ezek a high... De milyen jó háta már. So cool. I love how you can like almost see Azt a rohadt. Csoda jók azok a Now, this tollak ott a is level hátán. 20, I believe, is that Egy correct? 20-as szintű, Yeah. játékban megszerezhető armor. And Brutál. then we have some more Empyrean armor here. Ez is, The tier high elf, one, nagyjából. and the level up. I think this one's still a work in progress, so Yeah. Se ronda. But you can see kind of the individual pieces here Ugye between itt the az a tök jó, hogy chest itt plate, the wrists, a darabokat így külön pakolgathatod, tehát lehet cserélgetni.
the belt. These are all obviously created in such a way that players can mix and match as they achieve. Tehát mondjuk neked az egyik, találsz egy plate, chestet, és akkor azt tetszik, és talán meg találsz egy másik típusú vállast, és azt tetszik, akkor azt rakod fel. So you can mix and match and get some, minor set benefits based on the complement of that particular set you're wearing. So you could potentially see 3 or 4 set minor bonuses, or you could go full kisebb bónuszok is a one set that's maximum bonus benefits. And there will be a system like a Transmog, like we have talked about. I mean, people keep asking, like you will be able to add a cosmetic onto certain pieces. So if an item has a és akkor vannak olyan részei a pálcának, amire ráhúzhatsz egy skint. Úgyhogy attól függ, hogy micsoda. Ugye, amiket a shopban meg lehet venni, amiket most állnak ezek a havi kozmetikek, ezek teljes, ezek nem szétszedhetők, ezek ilyen teljes skinek. De lesznek ilyen rész skinek is. Itt tudom én, vállasra, vagy chestre, vagy akármi, és akkor arra rá lehet húzni. Köszönöm szépen a raidet, sziasztok! Hello. Milyen volt a stream, mivel játszottatok? Ancient stuff. If you tuned into our live stream, there were some goals that were achieved, and you guys knocked it out of the water. Szerint, hát skinek vannak. Az, hogy mondjuk arra gondolsz, hogy szerzel egy armort, és akkor annak a külseje tetszik, és utána azt valami magasabb szintűre át akarod vinni, tehát magának a cuccnak a külsejét. Nem skin, hanem a konkrét cuccnak. Ez egy jó kérdés, szerintem lesz, de... esetleg majd meg lehet kérdezni a következő streamre. Ez valami bot. Szerintem. Ja, értem. Szerintem lesz ilyen, hogy mondják, ez a Transmog, vagy valami ilyesmi, nem? Igazából nem tudom ezt, hogy ez így működni fog-e, de lehetséges, majd megpróbálom megkeresni. Aztán majd megírom. For essence, oda néz. The energy that's used to manipulate magic either for good or for evil, but varázslóbot. Some of the, as those conduits can be restructured in a sense, they can be molded, shaped and changed. Komolyan mondom, nekem az lesz a problémám ezzel a játékkal, hogy mit vegyek fel a karakterre a sok tök jó kinéző cucc közül. You'll see that it has a very specific and unique looking type of mold, so to speak. So there could be some relationship between these designs of the staffs and or weapons that you'll see, which are used to harness and focus the use of the essence or magic. De milyen jól néz ki, nem? And how perhaps those structures relate to the types of magic that those creatures are using. All right. And with that, we are onto our Q&A. Na, kérdések következnek. Our first question is going to be from Neurotax and Enkatak. We had 2 people who asked this, which is about overgearing. Based on the recent dev discussions regarding overgearing, what are the team's current thoughts on gear use, access, and constraints? Mik a vélemények a cuccok használatáról és a hozzáférhetőségről? Tehát ugye alapvetően ilyen szintekre alapozott tierekre mennek majd rá. Tehát hogyha fejlődik a karaktered, akkor magasabb szinten, magasabb szintű armort érsz el gyakorlatilag. És sokat beszéltek erről. How we want to manage player power, and so that's sort of where we've landed right now. It's a easy way to throttle and set expectations for what a given character's power level can be at a given level. Obviously, I think all of us love overgearing. I think it's a lot of fun. There's a lot of games that have done it really well. But with the number of levers that we already have on this game, we kind of wanted to make it easier on ourselves in order to help create like
power level expectations for a given character. And sort of have mins and maxes that we can balance around. So that's where we are right now. Tehát egy bizonyos fokig egyszerűsíteni akarták a saját dolgokat azzal, hogy bizonyos korlátokat raknak tehát mit tudom én, egy level 10-es karakterre nem fogsz rárakni level 30-as páncélt, meg hasonlók. Szóval szintekre megfelelő páncélok lesznek. Most nem hatom a fejét kérdésnek. Yeah, absolutely. So cosmetics, when we're talking about purchasable cosmetics, really the idea there is the meaning of those cosmetics in some way is augmented by its exclusivity. And that exclusivity translates not only in sometimes a limited quantity and or limited time frame, but also in limited application as well. Nem lehet őket átadni, sem eladni. Amit a shopban veszel, azt nem lehet se eladni, se átadni más játékosnak. There's no box price to play Ashes of Creation. It is only a subscription. That's beneficial because it reduces the barrier of entry, and we want a high population. Az már pay to win lenne, hogyha át lehetne adni. But at the same time, one of the ways we augment the revenue flow to sustain constant updates and new chapter releases and additional content within the game is through a cosmetic only marketplace. That means absolutely no pay to win whatsoever. Mondd is megint, hogy nem lesz semmilyen pay to win, csak skinek. De ez ugye segít nekik, hogy ugye mivel a játék úgy lesz, hogy nem lesz dobozára, tehát megjelenik, és akkor befizetsz egy hónapot, és akkor játszol egy hónapig. Nem kell megvenni semmilyen dobozt, meg semmit. Ugye ezért van ilyen skines shop, hogy azért ugye nyilván kell valamilyen plusz bevétel még a havi díj mellé. És ugye ezeknek a skineknek, amiket meg lehet venni a shopban, az a lényegük, hogy exkluzívak, tehát bizonyos ideig érhetőek el, és ugye a játékban pontosan ugyanolyan nincsen, csak variáns. What those are as we get further. És meg itt Samuka. Szia, Samu. So the costumes, actually, just to be clear, the costumes don't really have a level restriction on them. A kosztümöknek nincsen szinthatáruk. Transmogs, there will be tehát azt rá lehet húzni kisebb szintű páncélra is. A Transmognak van szint követelménye elméletileg. Meg a mountoknak is ugye többféle szintje van. But yeah, I hope that gives a little bit of explanation. Cool. Did you have anything to add to that, Jeff? You had like a thinky face for a moment. Nope. I was thinking, and then Steven answered what I was going to say. So okay, perfect. Sorry, I might have given a little bit of not context there with my answer. Jalan wants to know. And actually, let me. I'm sorry. Let me just add that too. One last thing. Sorry, Jalan. Is it true that as a company we could make more money if we did not have limited time cosmetics, and those cosmetics could be purchased at any point going forward? Absolutely. Aha, tehát azt mondja, hogy több pénzt tudnának beszedni, hogyha nem lenne ilyen időbeli limit a skineken, amíg megölhetne őket, hanem mindent elérnénk bármikor. Minden megvehető lenne bármikor. Oh, what? Your collection of creepy dolls. Yeah, exactly. De ő egy ilyen... Sorry. I have been duped in the past, right? I've told this story in the past. There was this one game I played, and there was this bear skin, and I really wanted the bear mount to, like, because I had like 2 or 3 other types of bears, and this was I'd never seen this bear before, and I was like, ooh, I want that bear. And they only gave it through boxes. You had to buy a bunch of boxes, and they were like, I don't know, like $10 a box or something, and I think I had spent like $400 and I didn't get the frickin' bear, and I was super, I don't know how much I spent. I spent a lot of money on it. Volt egy medve skin, amit meg akart venni. Like 2 months later on the marketplace, you could just buy the bear directly for like $20. Volt valami játék, ahol játszott, és akkor volt egy medve skin, és azt dobozból lehetett megszerezni, és vett valami 400 dobozt sok pénzért, és nem kapta meg a skint, és egy pár hónappal később meg lehetett venni csak a skint valahol, és tök kiakadt, meg tök mérges volt. Ilyet nem fognak csinálni.
you want exclusivity and limited aspects. Tehát exkluzív és limitált hozzáférésű skinek akarnak, mert mert hát az értékesebb a játékosoknak, úgy. It's the same thing with sales and knowing like when to put them up. Like if you sell something full price the first week and then like you're like on sale the next week, the people who bought it the week before are going to be upset, right? Like it's yeah. There's a lot of companies that will be really cheesy and it feels gross as a player. I will say, however, that experience I had with the cosmetic thing, that wasn't the worst experience of a company. The worst experience I had was when Steven's just dishing it. Do we need some tea? A legrosszabb élményét is elmeséli az ilyen skines dolgokkal kapcsolatban. Sorry, go to the next one. You can. De inkább nem. Nope, what was Jalan's question? All right, Jalan. The question is loot rules. Can you share more details on loot rules, such as why there is no free-for-all looting? Hogyan lesz a lootosztás? Ugye free-for-all nem lesz, elvileg. Any weapon and armor. There will be free-for-all looting. Yeah. De lesz free-for-all. You mean essentially on pickup, whoever picks it up? Yeah. That's an option. Akkor lesz free-for-all. Akkor valamit nem jól tudtak. The loot rules, if you're talking about previous alphas that you may have played. Tehát aki felveszi azért. Yeah, we didn't have those set aki a földről felveszi. They should be coming online here, if not. De hogy ezt be lehet állítani a raid leader, group leader, stb. Be tudja állítani, hogy milyen loot szabály van. Prioritize that for December. I think that's going to be either February or March. Yes, but the idea behind loot mechanics is to have as wide a range as you've probably free for all, master loot, stb. So we're either going to be at that level or wider. need greed, stb. Vannak még rollos. The party leader, or by, I think there's even going to be a by vote option or the raid leader, and you can determine those looting rules. They really want to know, Steven. They really want to know what your worst experience was. I think I've told this in the story in the past, but okay. I will do it real quick. Csak elmondja. Mi volt a legrosszabb élménye a skinekkel kapcsolatban? Ja, igen, tudom már, az Arcade-es Arcade-es T-Santa, nem? Hogy hívják a Thunderstruck Tree? Plant trees, and these trees could be converted over to a particular type of tree that was like mennyit kellett izélni, hogy olyan helyre telepítsd a fát, hogy belecsapjon a villám, és rohadt drágán el lehetett adni, stb. És akkor behozták a shopba anyád. Na hát ilyen nem lesz. És tönkrevágta az egész gazdaságot, mert ugye meg lehetett venni a shopból. Of trees becoming this particular resource, and the company, I guess, needed money or wanted money or whatever, and they decided to introduce a particular type of tree through the cash shop that had like a 60%. Yeah, they had like a 60 or 70% chance of additional procking into this particular resource, and it's just, I'm sure it made a lot of money. Ez volt a legrosszabb élmény az kinek az ilyen pay to win shop itemmel kapcsolatban. Hát igen, itt kezdődött az Arcade-nek a bukása szerintem. Hülye ötlet volt, az biztos. Pay to win, whatever. You kind of had to pay to win in order to become relevant in the game, but it was just the final straw, I think, in the back of letting players progress for a year or 2 years in a particular economic point of the game, and then introducing something to the cash shop that was. Tudod, mit bírok ebben a fickóban, hogy egy rakás pénze van, tehát simán megmondhatnám azt, hogy engem aztán rohadtul nem érdekel, hogy pay to win, mindent megveszek zsebből, és én vagyok a Jani játékban, de nem, mert utálja. És annyira utálja, hogy csinálj egy saját játékot, amiben nincs ilyen. Tök durva. És hát tök jó, csak érted. You have to play to win. Correct. You have to play. You have to play. Yeah. Play so, just. Még aztán legnagyobb vér lehetne a játékokban, mert sebből megvenne mindent, amit meg akar venni, szóval. És nem. Who wants to know and this is about gear stats.
Will certain Statok. combat stats be tied to specific gear? Example, agility only on leather, or will all gear have a chance to have all stats? I think all gear will have an opportunity to have all. Az a kérdés, hogy a bizonyos statok csak bizonyos fajta, például armoron lehetnek rajta, tehát például mit tudom, agility az csak bőrcucokon, de elvileg nem. Both the look and the stat block that you're looking for. It's not always going to be easy. There'll be a lot of challenges involved with that. Hát de tudod, valakit ez nem zavar, megveszi a pénzét, aztán el van, és akkor játszol ezt, hogy én vagyok a izé, de... Hát őt zavarta, tehát őt zavarta az egész koncepció, úgyhogy inkább csináljuk egy játékot, ami nem ilyen. You know, you're not particularly restricted to any type of gear for your archetype choice or your class choice through the tehát gyakorlatilag minden karakter bármilyen armort hordhat, csak ugye a statok térnek el, de lesznek olyan statok, ami, tehát nincsenek a statok a különböző páncéltípusokhoz kötve. And as such, you are going to have an opportunity based on the circumstances of the encounter you're facing to want to hát a craftolt armornál meg ugye a crafter az meg tudja határozni nagyjából, hogy mi legyen rajta. Nyilván minél magasabb szintű a képesség, annál jobban. And then there's very little restrictions on those types of set bonuses and or ancillary bonuses. And our next question is from Gunman Dude 2. I like that name. Nude. Node relations. Oops. Send nodes? This is about node relations. Oh my goodness. What are some of the ways that players of different nodes can wage indirect war against each other, perhaps based on their node type? Example, military node sending raid parties, and an economic node disrupting trade. The chat is killing me right now. I missed the first part of that question. The first part of the question was, what are some of the ways that players of different nodes can wage indirect war against each other? Aha, tehát milyen lehetőségek vannak arra, hogy a különböző node típusok lakói ilyen idegháborút vívjanak egymással. Tehát például megzavarjuk, mit tudom én, az economic node-nak a karaványait, meg a there's opportunities for citizens to kind of come together and stop certain achievements like downing of a raid boss, trying to interrupt citizens of a separate node. I think there's a lot of ways in which players can utilize the mechanics existing within Ashes of Creation to influence change without the hard necessity of a declaration. Sok lehetőség van arra, hogy konkrétan kiáltott háború nélkül befolyásoljuk a dolgokat, szóval. It's likely that if your intent is to, restrict progression for a group of people, whether that be guild dependent, node dependent, race dependent, whatever, there's opportunities for you to start at a point and escalate. It doesn't always have to start at war. And I think, players will have a fun time exploring what those mechanics are. Izgalmas lesz felderíteni, hogy milyen lehetőségek vannak. And this is about flagging. Will players have the option to manually flag themselves as combatant status without attacking or AoE? PvP-re kézzel is bejelölhetjük magunkat. Hát beflagelheted magad a PvP-re, hogyha akarod. No, so anélkül, hogy valaki rátámadna. You can, I'm sorry, let me clarify. There's two components to the, I know. I think so you can create a way where you allow yourself to attack an opponent, but the actual purple flag doesn't occur until you strike an opponent. We have a way that we toggle PvP through GM command in the current server environment where we can turn everyone purple. But technically, the flagging component is you're allowing your character to strike another character. Otherwise, tehát ha beflageled magad, akkor megengeded a karaktereknek, hogy megtámadjon egy másik karakter. Right, but I have to press Control F, or I have to hold Control or Alt when I attack, and then that will allow me to attack you, and that turns me purple when I do attack you. Right? És utána változik át lilává. That you could flag yourself and set yourself as being a combatant Control and just F. live there, right? Like I thought that was okay, got it. Yeah. So
my inspiration for the flagging system is kind of comes a lot from what my experience in Lineage 2. Ugye a PvP flag rendszer nagy része, és hát az inspirációja az a Lineage 2-ből jön. Correct. Tehát mindenki nem PvP-s alapból. Yeah, and the idea there is, and the reason for that is, you know, there's a benefit and a downside to flagging first. És van előnye is, meg hátránya is annak, hogyha valaki először beflaggeli magát PvP-re. In some way, shape or form, that strike is going to likely tehát aki először támad, vagy elsőként támad, az ugye először fog sebezni is. De bárki, aki ott van, utána büntetés nélkül megtámadhat. Unless you're in a party or a raid with the opponent you're attacking, in which case you then couldn't attack them, but you will not see their hit point value. So there's a little bit of nem látjuk a HP értékét konkrétan, tehát a számot nem látjuk. Tehát lehet, hogy egy ütéssel megölöd, és hogyha egy ütéssel megölöd, akkor nem váltott át ő is PvP-re, tehát akkor korrupt leszel. Tehát azért veszélyes. Okay, and then Sarah was saying, our Lieutenant Toast, our community manager, was saying that some people were asking for a follow-up on the need before greed part of looting and how it will work in regards to if all weapons and armor are able to be used by all classes, how does the need before greed system work, since anyone could claim... Hogy működik a need greed rendszer, hogyha minden fegyvert meg armolt bárki használhat? And you know they don't actually need it, it's going to be up to the party to kind of adjudicate that situation and be like, hey, stop rolling on this item as a need. Yeah, stop rolling at everything. And if you don't, hogy a csapattól is függ majd, hogy leállítanak valakit, aki mindenre rollol. There's obviously downsides and upsides to any type of loot protocol that the party is going to choose, and it's just going to be on the party to kind of to go through that. A játék automatikusan nem fogja megállapítani, hogy te erre nem needelhetsz, mert te ezt nem használhatod, mert ugye mindent használsz. As opposed to, you know, all rangers get dex gear, right? There will be other situations where that ranger might want different types of gear. They might want strength, they might want wisdom. There's a whole lot of stuff that might work for their particular build. So. Right, and I just want to go back for 1 second to the flagging discussion. I noticed a lot of people in here saying Lineage 2 had the best flagging system. I agree, actually. For a non-faction-based game, I do believe Lineage 2 had the best flagging system of any MMORPG. Szerintem Lineage 2-nek volt a legjobb PvP flag rendszere. There were some downsides, and I believe I addressed those downsides in our flagging system when it comes to you know, not allowing for PK alts or griefers in the kind of way that we saw them in Lineage 2 at least. But I believe that the system, you know, PvP is intended to exist within formal systems. That be the caravan system, the castle siege, the node siege, the guild wars, the node wars. Those systems don't use the flagging system. They all use PvP van a rendszerekben is, mint a karavánoknál, a kastélyostromoknál, a nódostromoknál, stb. És ugye ott nincsen flag rendszer. Same type of death penalties that you would normally receive through the flagging system. The flagging system is intended to provide a way by which players can exercise their agency in the open world outside of those events. A PvP flag rendszer arra szolgál, amikor ezeken az eseményeken kívül akar valaki PvP-zni. You know, we're not in a guild or we don't have a guild war, but you know, they're mining some unique ore and I'm going to take advantage of the situation. I'll take the risk. I'll get the corruption, whatever, you know, my emotional investment level is so high that I don't care about the problem side of that thing. But generally, corruption is a deterrent to griefing. Corruption will be a deterrent to people PKing because they're not going to want to take those added death penalties. They're not going to want to take a risk of losing completed gear and items. You know, the idea is to present risk. Ha valaki megtámad kisebbeket, akkor halál esetén elveszíthet dolgokat. Szia, ezredes!
We have about Nem én vagyok a kínai csaj. Before we wrap things up. I know it's been a long Q&A, but we have, you know, Egyébként nem kínai, hanem filipino félig. Félig német, félig filipino. Is from Jackthus, who wants to know about music. Do you plan to support the ability for players to make custom music in game, like the music macro language? Lesz ez zenerendszer a játékban, mint a Lotróban volt. We have talked about it. Beszéltek róla. Scope-wise, I don't know if that's in the cards for maybe an expansion for bards later. Yeah, possibly. Hát, hogy valami kiegészítőben. It's very cool. Like it's I think we could do some really fun things with it, but előbb-utóbb szerintem behozzák. Time and design work to get a system like that feeling really good. Előbb-utóbb lesz zenerendszer is, szerintem tuti. From Akatosh about raids, and they want to know, with open world raids, how do you plan to prevent groups of larger than 40 players from trivializing the difficulty? A nyílt raidekben hogyan akarják megakadályozni, hogy több ember összeálljon, mint 40, és akkor úgy túl könnyen legyőzzék a a larger portion of players can come together. Mindok, és hogy vagy meggyógyultál meg? Try to complete content. Now, szereztél már pucspudingot? If we're talking about world bosses, there's going to be a large amount of environmental hazards, AoE effects, and the more players that are present, you know, there's an opportunity there where the minél több játékos van jelen, annál nehezebb lesz a helyzet, vagy keményebb lesz a kihívás. What would be easier to accomplish with a large amount of players might be harder, might be more difficult to manage that number of, you know, damage being taken by a significant portion of people. But ultimately, that's one of the downsides of an open world MMORPG is there is opportunities for, you know, large amounts of players to come together outside of what the typical encounter expectation is. There's some scalability, you know, that can be had in that respect. You can activate based off of the number of player characters within the boss room or something. You can activate additional environmental hazards, additional AoE usages. You can incorporate that into the behavior tree of the monster. Bizonyos szintig tudják nehezíteni a harcokat, mert azért végtelenségig nem nyilván. I know we had a question that was posed to the community, I don't know, a few months ago on scalability in that regard. But it's something that we're going to test in alphas and betas. You know, when we want to confine an encounter to a particular number of players, that's when it goes instanced for the most part. And that's where, azt is tesztelik, hogy elér egy X számot a résztvevők száma, és akkor nem lesz nyílt már az Insta például. Loot drops are special in some regard. You know, that's when we'll likely use that 80-20 rule on instancing versus non-instancing, and we can control the player count. But generally, I would say, you know, where I lean in, and Jeff, I don't know, you can probably jump in here as well, but where I lean in is that I'm okay increasing the environmental hazards and the use of AoE effects when we have a player count that exceeds what the intended encounter design is for. And I think that's a safe way of scaling up without making it feel like you're not immersed in this world and the AI is responding to you. You know what I mean? I don't like that artificial feeling of like, hey, I ő never inkább azt szeretné, hogyha bizonyos tömeg után sokkal nehezebb lenne, tehát egyre növekednek a veszélyek és a nehézség. But if it were like, oh, this monster is like freaked out because there's a raid of 40 people, and now the monster's like super freaked out because there's 120 people, and it's like using AoEs all over the place, like I'm okay with that. Jeff, what do you think? No, I totally agree. Like that's basically. Tehát például mondjuk talán van egy world boss, és akkor mondjuk ők 40 főre tervezték a harcot, de mondjuk oda mennek 120-an, akkor a boss mondjuk sokkal több AoE-t fog dobálni, meg stb. Not punish, I don't want to say punish, but that respond például. or make more difficult the more numbers that you brought to that fight, right? There's a lot of different things that you can do where, you know, 40 people, it's of a certain difficulty, and 60 people, it's more difficult. And you can do that without relying on stat buffs or HP buffs or things of that nature. You just make it more difficult to have that many people, and you can do that with the environment. You can do that with abilities. You can do that with behaviors. So there's a lot of things that you can do. Kap egy-két extra skill taboszt, meg stb. Aztán egy súlyintással kinyírja a 120 emberből 110-et, és akkor vége is van. Na, ezt csak én mondtam. When they're fighting these open world creatures are going to be big, they're going to be terrifying, and they're gonna hopefully require a lot of skill to take down. And so part of that calculus is going to be how many people do we bring to this fight.
And I think there were some Mindent tesztelve questions in lesz. follow-up to that in regards to the solo player. And obviously those players who are trying to play, do you think there's going to be things for them to do? És mi a helyzet a or- szóló 'cause I think játékosokkal? there's concern that they might get overrun by like groups or large raids and things of that sort. How Solo you guys are players? handling that, yeah. No, I think from a content path standpoint, there is content that's being developed for both group play and raid play. Lesz and olyan also solo tartalom, play. amit But szóló ultimately, játékosok at the is end of meg the tudnak day, csinálni, de we have to igazából ugye ez egy recognize that we're MMO, building an MMO tehát, RPG, which tehát is a igen. massively multiplayer online role-playing game. There are plenty of great single-player RPGs out there, and I don't want to discourage Hát more éppen most beszél solo-oriented róla, players hogy from playing lesznek Active olyan Fish. I think dolgok, they're gonna have a amiket great time. szóló játékos is meg tud csinálni, And there'll be de a lot of alapvetően content ez for egy them to MMO, kind of tehát explore single-handedly. But at valószínűleg some soha nem point, lesz olyan, mint you have to mondjuk van understand például that az the SO-ban is game például, is hogy designed around massive leinstázod amounts of egyedül players, az instát. which means that you're going to have to interact either on an economic level with kind of procuring, assets for your profession and or Tehát szeretnék crafting if azt, you're hogyha interested in that. You're going to have to purchase things from társaságban players, and get játszanak az emberek. housing and craft in that way. There's going to be group Ami nem mindig jó monsters that you're going to want szerintem, to complete based off of like de hát quest ez lines. van. There's going to be raids that you'll probably want to participate in. And because we're a non-faction based game, we're incorporating many what we call pseudo factions that get you involved in some way, shape, or form with a community. It doesn't have to be a community that you're super Tehát egy csomó strongly dolgot bonded csinálhatsz with, egyedül per is. se, and you can Nyilván, leave csak that kind of to the player agency to determine. mindent nem. But you're going to have a node citizen chat. You're going to have a organization, scholars academy chat. You're going to, depending which one you choose, you're És going egy to have a csomóféle religion, temple chat. ilyen szervezetben These are like részt fog venni mindenki, tehát lesz egy városnak egy lakója leszel, akkor ha valami választasz egy ilyen vallást, akkor annak a csoportnak is a tagja leszel, tehát mindenféle ilyen közösségből bele fogsz kerülni a játékban. We are an MMORPG, and there's Szóval going to need to be some interaction with a community in order to kapcsolatba achieve fogsz some of the lépni a többi content. And játékossal we're mindenképpen valahogyan. being open and upfront about that. We are not trying to make a game for everyone. In my opinion, Ja, és megint elmondja, do that, hogy ez nem they mindenkinek lesz ez a fail. játék. So what we want to do is we want to have a very clear and concise image of what we're trying to create. We are laying out our goals and design, Tehát tudatosan tudják, hogy ez nem lesz mindenkinek megfelelő, amit ők elképzeltek. És ezzel nem is, ezzel tisztában is vannak, meg így is akarják, meg nem is bánják, hogyha nem mindenkinek fog tetszeni. Hát már kapásból az, hogy a PvP gyakorlatilag minden részben benne van. Szerintem egy csomó embernek nem fog tetszeni, meg egy csomó olyan dolog van benne, ami egy csomó embernek nem fog tetszeni, szóval. That's going back and forth until the last moment, and then that's turns the tide of what happens in the end. I think it's really a lot on your shoulders to make what happens in the world, and I think that's really cool. Yeah, a big part of it is like, the way what Steven was talking about is like the idea of like soft guilds where you haven't like explicitly joined up, you're not, it's not organized by players, but it's like, hey, I care about my node. These people are also part of my node. There's a thing happening to that node. Even if you don't care about the people in the node, you just care about your house. Right, exactly. So like you still have, skin in the game. Tehát még ha például ugye egy városban laksz, és nem érdekel a többi városlakó, és mondjuk van ott egy lakásod, vagy egy házad, akkor is az érdekelni fog, hogy mi lesz a házaddal, hogyha mondjuk megostromolják a nódot, tehát ha másért nem, akkor azért beszállsz mondjuk a védelembe. Right, and speaking of friction real quick, part of what unites people is a common enemy, so to speak, right? Közös ellenféle szemben általában összeállnak az emberek. Right? Or a common goal, exactly. És ez lehet, ez egy NPC valami veszély, egy sárkány vagy akármi. Vagy hát ugye egy ostrom például. And through that uniting, you can form bonds and friendship, right? Or it can be a hostile player. So, yeah. You get Sorry. like a nemesis. Friction is also, soft friction is also a necessity
Majd a lényeg az, hogy lesz egy dolgok, amiket egyedül is meg lehet csinálni, de alapvetően támogatják meg arra felé terelnek, hogy másokkal játszani. Servers devolve into a two-sided nature, but hopefully the way that we limit citizenship to nodes to a degree, right, and how those nodes are in competition with one another and benefit the players to a degree, that will help to further promote many sides. And many sides, I think, is a much more fun and dynamic type of thing. And our next question, we'll get to it, is from Skerns, and they want to know about pet gear. Will summoners, summons also have gear available, or only combat pets? Only combat pets. Summoners who summon their pets, so to speak. Summonereknek csak harci petjeik lesznek. We get the nomenclature down correctly. Summons I would refer to as summoner pets, so to speak. I would call them pets, and I'd refer to pets as something that is a inventory item that you can, well, not even cosmetic, but an inventory item that you can tehát ugye a summonerek megidéznek dolgokat, azok az ő armor and weapons, equipables, those are not on summons. Those are not on summoners. So those are only for battle pets. And our final question here is from tehát a summonerek által megidézett lényekre nem lehet armort meg stb. Pakolni, csak a normál petekre, amiket úgy előhívsz az inventoryból, stb. Tehát ez nem a summonerekhez kötött megidézett cucc, hanem normál petek, azokat lehet, a harci peteket lehet majd öltöztetni, meg stb. The answer to that yet. I don't know if that's the case. I think probably not. I think the way we would want to do that is we would have a player-to-player trade available, and then from there the owning mule can, the owning player can deposit on their pet. Okay. Well, cool. And I think with that we have our we made it. A little over an hour, but we hope that a little over an hour and a half probably. We hope that you enjoyed our development update. We have a lot that we're still doing. We have a lot of work to do. All of us do today. So final reminders. We have a new dev discussion coming up for December. Definitely check it out. Megvilágítás bemutató. Really love that, and Toast does an amazing job compiling that. If your question didn't get answered in our Q&A, Toast also answers. És a következő stream az már az Alpha 1 után lesz, az Alpha 1 első etapja után lesz, szóval remélhetőleg majd némi tapasztalatot megosztnak belőle már. Majd meglátjuk legközelebb. And also our November cosmetic swap over is happening December 2nd, 11 a.m. PST. A mostani skinek azok másodikáig érhetők el, utána jön ez a jeges téma, amit bemutattok itt az előbb. So we hope that you all enjoyed them. Again, thank you to Stephen and Jeff for taking time. Lore videót készítem, már folyamatban, csak nincs kész. And I appreciate you az novemberihez, és majd akkor lesz a decemberihez is. Right here on Twitch, if you follow us, you won't miss out on any of our streams. We do those monthly, and you know, as we ramp up, we're going to be doing more. Also, we'll have this video up on our YouTube channel. You can check that out at youtube.com/ashesofcreation, and we'll let you know whenever that's live on all of our social channels. So follow us there as well. Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, everything. We're Ashes of Creation all over the place. Közösségi médiákra, stb. Now there's this thing called fleeting. I don't know. They just keep adding more things at us, and so we just keep trying to partake in it. So once again, thank you for joining us. We will see you next month for our December update. I think it's going to be on another weird day, so sorry, the holidays are strange. But we hope that you are having a wonderful November, and we'll see you in December. Doodles. Thanks, everyone. Bye, everybody. Bye. Hello. All right, y'all are clear. All right, that was good. Még nem lőtt le a stream. Hangot már előtte. All right, GG. I'll see you guys later. Most lőtte le. Meg egy csamuka. És Samuka lecsúszott. No. Szóval.
Ez volt a... nem jó? Ez volt a novemberi stream. Volt benne egy-két izgalmas vagy érdekes infó szerintem, úgyhogy nem volt ez rossz. Meg a videó sem volt rossz, főleg a fények, meg a kép a sziklákról, meg a stb. Samokkal lecsúszott a céges gépemnek a billentyűzetéről, úgyhogy most minden lógot mindjárt vissza kell raknom. Leverte az egészet, úgyhogy azért rohant el. Hát ez ilyen, Samoka ilyen. Köszönöm szépen, hogy voltatok, úgyhogy decemberben is csinálunk majd egy ilyet. Az akkori streamről, ott is igyekszem fordítani, amiket mutatnak. Aztán az, hogy az alfegyről, ami ugye akkor már lezajlik, az a szakasza, az első szakasza, arról majd mit fognak mondani, akkor meglátjuk, és akkor a tapasztalataimat, amennyire lehet majd, meg esetleg azt ilyen verbális NDA feladás lesz. És lehet, akkor majd mondom én is hozzá. Szóval, köszi még egyszer, és jöttek legközelebb is. Holnap lesz valami stream elméletileg, még nem tudom, hogy Final Fantasy vagy mi, de valami majd lesz, szerintem. A lore videó pedig készül. Szóval, köszi még egyszer, és további kellemes estét, sziasztok!